Sziasztok! Itt vagyok Schweinfurtnál, ugye a megszokott helyen, emlékeztek, itt a vám. A mostani program az, hogy tegnap megjöttem ide, az volt a tervem, hogy elmegyek be Schweinfurtba, be is mentem, és bemutatom nektek a város. Sajnos ez nem jött össze, ugyanis kaptam a rolleren egy defektet, ugyanis az első kereke az nem tömör, úgyhogy jöhettem vissza defektes kerékkel, szerencsére visszabírtam vele jönni. Innen 2,5 kilométerre található egy biciklis bolt, oda elmegyek és nézek valami defektjavító készletet. Este rollerezés, de az, hogy rollerezünk, nem azt jelenti, hogy itt elkezdünk hízni és testpedni. Tehát most reggel 7:30 van, és elmegyünk futni, még hozzá is oda. Na hát azért ilyen helyen kellemes futni, igaz? Na, megvettem a cuccokat, úgyhogy most itt a javítás közepébe belecsöppentek. Azt mondja, hogy itt lenne a felni, a szelep, a gumi. Na hát sikeresen megjavítottam a defektet, úgyhogy majd este szerintem megyünk és csapatunk egy kört. Nem sokára megérkezünk az első lerakónkhoz, és egyben a hétvégéző helyemre is. Na most ez lenne az az utolsó parkoló, ahol még megállhatnék, és ezt azért is mutatom meg nektek, hogy ha te nem ilyen ipari parkos vagy, mi várna rád. Ez itt be van zárva, körbe van ugye sövénnyel, legtöbb ilyen helyről ki se tudsz menni. Arra figyeljetek, hogy itt van ez a sáv, alapvetően tudsz benne aludni, na most a rendőrök nagyon ráálltak, tudjátok, szedni kell a pénzt, ez most valakinek tetszik, nem tetszik, ez van. Szedni kell a zsét, ugye nem volt mostanában a kamionosoknak nagy büntetés, és ott van kitéve a megállítós tábla, Fahrzeug mit Sondergenehmigung frei, tehát csak a túlméreteseknek hely. Jó, tehát alapvetően. Normál esetben beszoktak állni, mindegy, túlpofázom. Tehát ez lenne az a hely, ahol megállsz, és azt mondod, hogy kamionos világ. Hát Lacika nem ezt mutogatta a videójába, persze, mert Lacika nem is ittál meg. És akkor itt állhatsz itt a törökökkel, meg bulgárokkal, meg bolgárokkal, meg ki tudja kikkel, azt mondta, hogy bulgár. És akkor állhatsz itt velük szépen, csoffathatsz, de tény, hogy ott a WC, milyen jó az itt használni. Na, vagy én másképp látom, és én elmegyek egész a lerakóig, valószínűleg lesz ott egy tó, ahogy láttam Google képen, műholdképen. Nem tudom, lehet, hogy ott se lesz hűden vagy valami, de legalább már nem egy karámban állok, hanem szabadon eldönthetem, hogy el akarok menni, vagy nem akarok elmenni. Na nézzük, 9 kilométer. Jó lenne, itt lenne még egy benzinkút. Általában ugye 1-2 kilométeren belül szokott lenni mindig egy WC, de én nem tudom miért, valahogy mindig van egy toj-toj WC is. Hallottad? De ezt most azért veszem nektek végig. Kicsit bíztassalak benneteket, hogy nyissatok, menjetek, küldtek ti is fotókat, hogy hova mentetek el, küldtek az ajánlásokat, köszönöm szépen. Hát mentek azért csuda szép helyekre, örülök neki, hogyha ti is hasonlóan gondolkodtok. Persze, hát akinek meg olyan az áruja, de hát én erre meg azt mondtam, hogy én meg azért nem csinálnám az olyan árukkal, mert hát be vagy zárva, és nem, tudod, ez olyan, hogy nem mindenki szereti ezt, hogy bezárva, és akkor ott a filmek. Filmet otthon is tudok nézni, idekint meg emberek túrázni, kirándulni. Alig vártam, hogy jöjjön a jó idő, végre menjünk már. Hát egész télen itt fülkelakók voltunk át, hogy akkor a fenének van kedve annyira kimozdulni. Hát most biztos nem itt benn fogok élni, rohadni a fülkébe, hiába van állóklíma. Gondolod, akinek még állóklímás volt, ott voltam ugye a fal mögött egy toj-toj WC kapásból. Például, láss az úton. És akkor azt mondja, hogy
Schulzentrum. Ott egy benzinkút, tessék. Nem, én nem tudom amúgy, amikor felteszik a nagy kérdést, nem tudom, mint hogyha ufók lennének az emberek. Ott van-e, tessék. Kérlek szépen, már csak 1,4 km az egyik WC. Ó, itt is itt van. Ó, van itt 2 is. Ó, itt a Burger King is, tessék. Így megy ez. Ez van 1,2, amit kinéztem. De innen már keressük is a parkolóhelyünket. Ó, de jó kis erdei helyen leszünk. Nagyszerű. Azt szeretem én. És az a jó Németországban, hogy végig van bicajút, és el tudsz császkálni. Tehát még rollerezni még itt is tök jó el lehet. Igen, kérdeznétek, hogy és a roller hogyan működik. Beteszem nektek ide a linket. Jó, Peti megcsinálta róla a videót, köszönjük szépen Petinek, ugye az Ava Group médiánál, és beteszem alulra is, aki nem akarja megszakítani a videót, úgyhogy Peti elmondja, amit tudnod kell például Németországban a rollerezésről, mint külföldi. Vagy hogyan is működik, mert hivatalosan rendszám és biztosítás kellene. Kell nekünk? Ezt pedig Peti elmondja nektek, jó? Köszönjük szépen még egyszer neki. Áú, de jó kis helyünk lesz már. Így kell Wokhenendézni. Tehát láttátok az előbb azt a parkaggiót, itt akkor itt a kultúrát WC, nem ott a többi izékkel, csokoládéval kell együtt. Kókánykodni, nem takarítják ugye a hétvégén esetleg. És azt mondja, hogy... Következő utca jobbra. Ó, de mekkorát fogok itt edzeni, hallod? Irigylésem méltó, hogy ennyi bicikliutat képes volt csinálni. Á, nagyon jó. Söne. És így ugye reggel 6 órakor kell lerakodjunk, és már is itt vagyunk a tettek mezején. Szemetesünk is van, szemetet se kell gyűjtögetni, az is adja magát. Ott a plac például. És a cégünk... Na, hova álljunk? Ó, a bőség zavara, hallod? Na, hova álljunk? Itt van egy szemetes. Nem rossz. Itt nincsenek biztonsági őrök, teszem hozzá, itt kamerák vannak. Én úgy szoktam, hogy azért mégis ki tudjak szállni egyet pisikélni, tudod, akkor legyen valami hely. Ez a cégünk, ezzel lerakunk. Mielőtt valaki félreértésbe esne, hogy én itt tukmálom rátok, nem. Ugye kezdődött azzal, hogy eljártunk túrázni, futni, mentünk már busszal, vonattal, jött a biciklizés, az összecsukható bicikli, és eljutottunk a rollerhez. Ezzel azt akarnám nektek bemutatni, hogy rengeteg lehetőséged van, hogyha ki akarsz mozdulni. Kiállsz például a Gyipari Parkba, ha neked is ez szimpatikus, és kérlek szépen felcuppansz a rollerra. És az a lényege az egésznek, hogy rápattansz egy picit, meglököd és meghúzod a gázkart. És ennyi. Hát ha van egy kis egyensúly érzéked, akkor tudod neki küldeni. Na most, ugye úgy tudsz legnagyobb hatótávot megtenni, ugye itt van a sebességváltunk, ez a mód gomb, 1-es, 2-es, 3-as. 1-esben 20-ig tudod neki csapatni. Itt megpördülünk. Főleg kanyarokban kell egyébként egy picit észnél lenni, azon kívül pedig csapathatod neki. Na, tehát megrántod neki a kart, és ad egy ilyen szabadságérzést, hogy áj, de jó, kiszálltunk a kamionból, ennyi a max, ugye, 20-szal. Figyeld, oda zúzod neki, ó, de megelődül. Csöptestünk el, ugye 40 a végsebesség, adunk neki egy 3-ast is, kicsit megrogyasztod a térded, és lehet neki küldeni. Hát én kanyarba szoktam egy picit visszalassítani. És megvan ez a, tényleg ez a szabadságérzés, ez a motoros feeling, hogy küldöd neki. Hát aki vevő ezekre. Én azt mondom nektek, hogy egy héten ennyi szabadság azért jár, tehát szerintem tök élvezett. Az előbb sikerült 37-et kicsavarnom belőle,
Lehet, hogy dombra felfelé, mert szembeszéllel megyünk. Elsőbségadás kötelező. Jó. Köszönjük, hogy megadtuk nekünk. Rolleresek vagyunk. Úgyhogy lehet neki zavarni. És akkor egy pillanatokat, ugye mindjárt benne is vagyunk akkor a városban. Hát így már az 1 kilométer megtenni nem is olyan bonyolult. Én speciál nagyon élvezem. Megyek futni. Következő kérdés, hol tudok zuhanyozni, vagy egyszerűen itt a pótkocsi mellett, hát természetesen nem teljesen csupaszon, hanem mondjuk ugye abban a gatyában, amiben edzettem, azt úgyse fogom már eltenni, az úgyis szennyes, és utána ide kiteszem mondjuk szárítani, vagy felmehet, van, aki úgy szokott, hogy kicsit széthúzza a szerelvényt, és itt a pótkocsi és a vontató között zuhanyzik le, én ennek nem vagyok híve, felmész a platóra, kicsit kiemeled ugye itt az elejét, ki fog belőle csorogni a víz, és egyszerűen lezuhanyzol, tehát nyáron ez bőven megoldható, szóval van lehetőségünk mindenre. Bemelegítek, és akkor mehetünk szaladni. Egy jó 5 kilométert, szerencsére borús az idő, úgyhogy nincs ez a dög meleg. Szerintem olyan 2 kört, 3-at lecsavarok. Jó volt idefelé is, csak ugye aszfalt. Ez meg egy ilyen kicsit ilyen murvás út. Így azért mennyivel kellemesebb, hát egy ilyen óra, az bőven elég. Ugye még nincs ez az intenzív edzés. Ömlik rólam a víz, ugye pulzusszám alapú edzés, most érzésre nyomom egyébként. Kacsák hátak az utamba. Emlékeztek, tegnap a Húgyos parkolónál, ahol elmentünk. Természetesen szívegyoga azt választani, ha neked az kell. Benfeküdni a fülkébe és nézni a filmeket, amit egyébként persze otthon is meg tudnál nézni, hogy lemondasz erről. Ez a te döntésed lesz igazából. Láthatjátok, 1 kilométer, és milyen rossz megint az ipari parkban testpedni. Tehát odakint szakad az eső, oké? Ez azért jó, mert ilyenkor jó esélye nem fog jönni senki. És nem hiszed el, de én fogom. Érted? Most nem fogom magam levideózni, de elhiszed nekem. Ide szépen így kiállok, az ajtó egy picit meg fog ázni. Ez a legkevesebb. És így és neked ez talán hihetetlen, de igen, itt fogom. Bottáli személyautó pont nem érdekel, tehát csak látok már egy csávót gatyába, nem? Fogom és gyorsan lezuhanyzok, mert ömlik az eső, vizesebb már. Rosszabb nem lesz, hát most ember, nem fogunk belehalni. Utána felmerül a kérdés, oké, lezuhanyzol. Hogyan szállítod meg a ruhádat? Megmutatom a kamionos kütyük következő részéből, hogy milyen kütyüt találtam, amivel meg tudom ezt is oldani, hogy a vizes ruhámat hogyan tudom megszállítani nagyon gyorsan. A zuhanyzás. 6 óra 12 perc van, 35 órája állunk itt, úgyhogy beadjuk neki az induló országot, ami ugye Németország. Sajnos az nem mindig jegyzi meg, sőt a legtöbb esetben nem jegyzi meg, amit beadtál neki a végén. Újra ki kell keresni, és akkor sarkon befordulás, lepakolás. Hát tudok akkor kamerázok nektek. Szerencsére rámpán kell lepakolni, és ugye ezzel a Maxlerrel, tehát ami dupla magasan van, annyit kell nekem leszedni. És utána mehetünk a következőre, amit nézegetek, a Tomi nem tudja, ez valami építkezés lesz, 58 kilométerre, úgyhogy menjünk, rakodjunk le. A következő a történés, tehát ráálltam egy rámpára, és akkor ezt a 2 felső sort kell leszedjem, majd azzal azt én húztam magammal azt a zöldet, azt fel kell lábbal pumpálni. Hát nem megy valami gyorsan, úgyhogy jó szórakozás. Reggeli torna. Hát van, amikor elektromost hozunk magunkkal, de most ilyen van. Hát és így felemeltem. Akkor ugye kijövök. És akkor letesszük. Jó szórakozás. Hát 3-4 perc egy raklatnak a leszedése. Tehát ugyanaz, mint egy béka, csak ezt fel kell pumpálni olyan magasra. És Maxler a neve. Jó, itt arra kell nagyon figyelni, hogy a rakodásnál ugyan ott voltam, de látjátok, rajta vannak rá van írva például Garbezzen. Maga az a 817, de nagyon át kell nézni, hogy még hova tartozik az a doboz és az övék. Jó, mert ez a mi felelősségünk. Jártam már úgy, igen, hogy vissza kellett jönni a céghez, mert rajta maradt egy doboz. Végeztem a lerakodással, mint láthattátok, ez ment ilyen egyszerűen, 6 óra 54 van. Következő lerakunkhoz van egy telefonszám megadva, úgyhogy mehetünk Hódenhágenbe, 56 km. Szerintem majd olyan fél 8 körül felhívom az embert, ugyanis a műholdas képen megnézve, mert hogy a Tomi nem tudta a címet, Hódenhágen, aki akar ránézhet, aki nagyon szeretne kicsit
kicsit kamionozni. Hodenhagen Wilhelm Fotzkestrasse. Wilhelm Fotzkestrasse. A műholdas képen fogsz látni ott egy senkert és semmi többet. És láthatod, az a kis pici kis 100 méteres szakasznak nekünk az van megadva, úgyhogy oda csattogunk, és ugye nem senker van megadva, ha nincs ott a cég, nem állunk meg az utcába és nézünk nagy szemekkel, hogy az istenek ellenünk vannak, de még az irányító is, nem. Bemegyünk ugye értelemszerűen a senkerhez, és megkérdezzük, hogy Ombre esetleg, mert ez úgy szokott kinézni, hogy értsd jól, Daxer, Schenker, és így tovább sorolhatnám a multikat, hogy te, mint magánzó, vagy kis cég, vagy nagy cég, teljesen mindegy, fogod és bérelsz mondjuk egy oszlopot. Bérelsz egy csalgópolcot. Mit tudom én, érted? Az a tiéd. És rá van írva, hogy ST22 transz, és mondjuk én ott tárolom a cuccaimat. De te a Daxerhez mentél, mert én most náluk béreltem. És ez így működik. Bemennek, és ők tudják a portán, hogy igen, ez a cég, ez itt van. Jó helyen jársz. Oké? Tehát ettől nem szabad így megijedni, mert abból csak a kavarodás van. Plusz ugye azért van most megadva jelen esetben egy telefonszámunk is. Azt is fel tudjuk hívni. Úgyhogy ez a bérraktározás, ez nagyon fontos. Sajnos annól ezt nekem senki nem mondta el, és voltak kavarodások, mire az ember úgy tapossa az utat, és rájön, hogy ja, hogy itt vannak ilyenek. Igen, vannak ilyenek. Ami pont ez az áru is, amit hordunk. Régen emlékeztek, jártunk Daxerhez Langenauba. Na, ott például egy egész csarnokot, hát igen, egy szeletét, azt fogták, és azt bérelte ez a cég, és akkor odáig kellett menni, és onnan hordtuk az árut, mert onnan valahogy úgy közelebb voltak a címek, mit tudom én. Ennyi. Na, ennyit a bérraktározásról, úgyhogy menjünk a következőre. Oké. Utca itt már ki van írva. Wilhelm Fotzkestrasse. Én még egyenlőre nem látom, hogy oda hogy lehet bemenni. Az lehet, hogy mégiscsak a senker lesz. Hát ha csak nem ott elmegy arra az út, ugye? Hány szám van nekünk megadva? Nem van itt megadva, házszám, nincsen megadva. De megnézzük azt, nekem az gyanús, hogy az lesz az. Előbb. Főleg az még nem is egy működő cég. Hát pont azért, mert ugye én olyan alkatrészeket hozok, ami egy ilyen raktár építéséhez kell. Jönnek mögöttünk személyautók. Mert csak azért, mert hogy ez itt véget ér a mutatvány. Hát ha jönnének a dolgozók. Vagy berangyolunk. Ez lesz az. Itt vannak ezek. Hát ilyen lámpa cuccokat hozok egyébként. Vannak a kiegészítőit, úgyhogy szerintem itt a BMW-nél megállok. Akkor megkérdezem, hogy tudnak-e valamit. Ez még nagyon szűz ez az épület. Na lássuk. Guten Morgen. Guten Morgen. Ich bin eine LKW-Fahrer, die kommt aus Österreich von ich habe Ware für euch. Also heute ist keiner da. Keine da. Weil ich bin schon hier bei Hodenhagen, bei Rampe 19. Es ist keiner da. Ah. Unsere polnischen Kollegen reisen erst heute an und ich bin auch nicht dort. Mhm. Und jetzt? Können Sie mal bitte, ja jetzt, würden Sie bitte eine Bauleitung gehen? Die kommen erst um 8. Dass Sie Ihnen die Ware abnehmen. Wenn Sie das machen würden, einfach reinstellen und dann gut. Aha, so, okay, gut. Jo. Okay, danke schön. Tschüss.
Na nézzük akkor ezt a céget. Logistik Halle. Ja, hát itt van. Már megint. Hát nézem, itt bámulok rá a Lidőre. Hát építkezés, persze. Ne várjál. Igen. Jaj, Moretti, de hogy én nem megyek be. De az vagy én mérget, öcsém, na itt leparkolok. Hát olyan sár van, de hogy össze nem sározzuk a gumiaimat. Nagyon szépen, hát nem tudom, hogy kijönnek-e érte. Várjál, van itt egy telefonszám. De persze, hogy van. Jaj, na nézzük. Apám, ráomasztották nagyon. Hát nem adnak mindenkinek ilyet, mert egy fényévig csinálnák, hallod, itt malmozni, hogy na most mi van. Hát azért annyit nem makognak itt az emberek németül, alvállalkozók. Ja, servus, ich bin ein LKW-Fahrer aus Österreich. Ich habe Ware für euch von Ich steht auf Straße bei vor Lidl. Weiß nicht, wo kann ich abladen? Oké, dankeschön. Ciao. Ennyi, és akkor jönnek is ki. Oké, na ez volt az egyszerűbb. Nem makogja túl, hanem oké, jövök oda hozzád. Jó, gyere! Van két zöld konténer. Arra azt mondta, hogy toljak rá. És akkor itt látom, van mellettünk valami rámpák. Nem tudom, hogy hol fogják leszedni. Hogy értelemszerűen bal oldalra rakadtam, hogy ne a jobb oldaláról kelljen kiszedni a doppelstock, azaz a magasítókat, mert akkor azzal 15 percet többet kell dolgozni, így áttetettem bal oldalra, és így manitúval, bár így nem fogja tudni kivenni most, nem tudom. Ja, nincs annyi hely. Várjál, mert most itt nincs hely, hát nem tudom, mit akartak itt. Jó kérdés, na már mindjárt mutatom nektek, hogy mi a pálya, most valami nem fasz. Na, hát látjátok, ezt mondom, hogy mert itt nem tud mellénk állni semmi. Ha most kézzel, hát lehet, hogy az lesz. Így szépen betoltunk, és akkor nem látod, hogy mint itt nincs semmi. Itt finító van. Ennyi. Hát ez kézzel lesz pedig. Gondolom ilyen pár csofolád és leszedjük oldalról. Na végül előrébb álltunk, és akkor így le tudják így szedni, és akkor így látod, így oldalról. Hát nem nagyon kamerázom nektek itt az emberek miatt, de elbírjátok képzelni, hogy itt ezt leszedegeti, azt elviszi, és van rajtam azt mondom, hogy még 6 raklap. Ennyi. Na és amikor az utolsót fogják leszedni, hát az még lesz egy kicsit, mert mire az itt elviszik, a szép mutatvány. Tehát amikor az utolsót leszedték, és szedik lefelé, akkor írok a cégnek, hogy üres vagyok, már addigra összeponyvázok, mire kitalálják, hogy mi legyen. Úgyhogy ennyi a történés, srácok. És akkor meg is vagyunk a 3 lerakóval, ez szerencsére ez így. Ez a szerencsésebb. Ez most így jó volt. 12 óra 30-ra érünk a következőre, kaptunk 2 felrakót, az első a 114 km, és annyit jeleztek, hogy amikor végeztem mind a 2-vel, szóljak, hogy mennyi helyen van még, és akkor még lehet, hogy néznek hozzá. Egyébként megyünk is vissza Osztrákba, tehát ugye nálunk ez van, hogy egyik nap eljössz, másik nap már mész és vissza, tehát nincs itt tekergés az Unióban, jobbra-balra, úgyhogy mehetünk a következőre. Irány Brémán túlra, tehát már visszafelé megyünk Hannover felé. És ezen a településen fogunk rakodni, a Plastech cégnél. A következő pedig, hát valahol Lipcse felé, mert Salzgitter, azt hiszem ott az MAN gyár van arra felé. Ott rakodunk, és
Hát meglátjuk, azért van mire nézni. Figyelj, 12:20 van itt, most ugye még 10 perc a pauza, gondolom, ugye fél egyig. Hát mire végzünk, az lehet 1:42, mire átérünk, ott van, hogy 3 óra. Hú. Szedni kell a tappancsainkat. És most már lassan azért kajálni is jó lenne valamit. Hát még mindig van a pörköltben, hallod, most már másfél hete. 2 kilót csináltam otthon, otthon nem ettem belőle. De csak levesnek, tehát én felöntöm és akkor kis babbal feljavítom, és akkor gulyásleves csinálok belőle. Na kérlek szépen. Huna vagy. Ez a... jó kis bizék zsákok, az van, granulátum lesz meg. Van is valaki. Egy kamion van. Vagy litván, vagy magyar. Nem, a rendszámunk hasonló, litván. Ennek is ugyanúgy LCB 0807. Jó. Fasza, meg se lehet állni. Hát figyelj ide most ott áll bent egy billentyes. Akkor kicsit így előrébb húzok, pont jó tábla. Hát ennél jobban le nem tudok menni. És akkor várakozó pozíció, bemegyek, bejelentkezek, és akkor majd látjuk. Azért nem fordulok meg és állok ide valahova, mert egyéb balra-hátra kell betolassak, jobbra-hátra azért az elég szűk. No, végeztem a rakodással, nagyjából egy 10 percet kellett várjak a litván srácra. A következő felrakunk a 144 km, 2 óra 11 percekünk van, 2:52-ünk. Úgyhogy menni kell, és így is délután 3-ra fogunk odaérkezni. ...14 óra 45 van, és ilyenkor ne kapjon el a dürohalma, hallod, amikor már megint beleszarnak a puncsostába. Nem elég, hogy rakodsz, hallod, egy csomó helyen, és nem bírják flottul adni az egészet. És ha te nem intézel, egyszerűen beleszarik mindenki. Na, ezen bírok fennakadni, nem a gyűjtőzésen, amikor beleszarnak az egészbe. 14 óra 45, hát mondom, ránézek már azért 3 óra 9-ére. Oda mondom, ránézek, hol van a cég, rányomok, nézem, mindjárt zár. Délután 3. Telefon, hívom őket. Hát, ők már eljöttek. Hogy miért nem szóltunk hamarabb. Azt, amikor nem mondja neked senki. Hallod? Olyan... Az egészben az a dühítő, amikor látod, hogy te hibázol egyet, valami rögtön fogatol. Érted? És amikor ki van hegyezve, tényleg hozol egy jó eszközt, és csinálod, és még azt az egy hetet is ugye otthon akarsz lenni a családoddal, figyelj, megmondom az őszintét, itt a 99% az lószar. Az hagyd a fenébe. 100%-ért meg senki nem veregeti meg a válladat. Csak megcsináltad az elvártat. Jó reggel, 7 óra 43 van, és végeztem a rakodással. Nagyon sajnálom egyébként, hogy bár egy ilyen beszélgetést tudnék nektek felvenni, amit itt az irodással csináltam, akivel egyetemet beszéltem telefonon, közben nézem a transzponától jött-e valami felrakó, úgy elküldtem nekik, hogy mi a helyzet. Persze, hogy jött. Persze, még kaptunk egy negyediket is. Jók vagytok. 3 raktak ből. Limburg. Hallod, milyen kacsázó megyünk le, mindegy. Szóval, hogy jól esik egy kicsi megértés. Ugye, hogy kérdező, hogy na, hogy töltöttem itt az éjszakát, hát hogy elmentem fagyizni, meg ennyi, nagyjából szerkesztettem videókat, és akkor mondja, hogy hú, nagyon sajnálja. Mondom, hát igen, az, hogy a transzkónon, mondom, miért nem kérdezte meg azt, hogy 3 óráig lehet rakodni, mert ugye mondta, hogy megvárt volna, persze egyedül van, hát neki most olyan mindegy, megvár. És mondja, hogy egyszer nem érti, hát ott van, és mondják, és csak megint a rohadt sofőr ez nem jut el. Hát akkor az idegestő az egészben, és a tegnapi kirohanásom is az. Ilyenkor értitek meg, gondold végig. Te egy nap dolgozol, 101%-ot hozol ki, mert tényleg 101%-ot. Én úgy gondolom, rohadt jól csináltam. Ez az igazság, most az agyképűség nélkül. És beleszarnak a puncsos tálatba. Na ez az, ami fel tud dühíteni. És igen,
Igen, az ST22-t használ, bátyja, ilyet nem lehet. Fognád, aztán hullanának a fejek. Nem tetszik? Lehet ballagni, akkor más céghez, ahol belefér a bohóckodásod. Ennyi. Utána, amikor beleszarnak a melóba. Na és akkor lássuk a felrakónkat. 600 méterre elvileg valahol. Ez lesz itt az. Hát 11:20-ra érkezünk meg. És csak Pracht Halle 3.0, de itt nem látok senkit, úgyhogy megyünk tovább, mert ott bent is sötét van. Nincsenek személyautók sem. Az is ott, az voltam én már itt. Hú, nem ma volt. Nem mai történet, de nézzük csak, ott egy teherautó járja, Werkel Rott, az nem, Bezukjár jobbra, nem, Rott. Na figyelj, itt most kicsit, itt nem szabad most izélni, bohóckodni, ott is ki van írva, hogy Prat, szerintem az lesz az. Idején le, és hogy fogunk megfordulni, megfordulunk. Így. És ott én megkérdezem, ott van, és csak Waren Anname van kiírva, de az áru átvétel. Úgyhogy ezt gyorsan beszaladok most tényleg. Ennyi akkor. Rendben, ez az. Na én úgy szoktam mostanában mondani, tehát nem azt mondom, hogy Láden, az, hogy valahogy egyből lejön, hogy keleti vagy. Servus, ik muss 3 paletten abholen. Érted? Elvinni. 3 raklapot elvinni. És mondta, hogy oké. Jöjjek be, tolassak be, de annyi helyet hagyjak már, hogy elférjen egy személyautó. Úgyhogy betolunk jobbra, és azt mondta, akkor jön a kolléga kommt gleich. Okay. Na kérdezzitek azt a izét, mire jó néz, csak azt. Azért, mert ilyenkor látod, alapból nem látnék ki, de abban pedig látom, hogy jönnek-e. Nem jönnek, és akkor kipördülök. Jó, és akkor betolatunk, és gyorsan felszippantom azt a 3-at, ide be kell tolatni, és akkor utána mehetünk tovább. Na, egy 10 percet kellett várakozzak a raktár előtt, és utána akkor idották azt a 3 raklapot, 11 óra 50 van, ugye egy 15 perces pihenő jött ki, valahol még ki kell vegyek majd 30-at, hát 1 óra 44-et mutat átállónak, 111 kilométerre, és akkor mindjárt felhívom őket, mert 11:35 plusz ugye fél órát ki kell vegyek, 14 óra, 14-re fogok odaérkezni. Ide is ki volt írva, hogy délután 2:30-ig vannak nyitva. Hát na, aztán ezeket felhívom, mielőtt elindulnék abba az irányba, csak olyan rossz volt a térerő, hogy egyszer nem tudtam ezzel foglalkozni. És lássuk, hogy mit mondanak. Van olyan, figyelj, ahol délig. És az a baj, hogyha meg már oda mentél, már nagyon nehéz, érted azt mondani, hogy nem mész oda, hát tele volt vagy. Tehát megindulok úgyis lefelé, az célirányos, még a telephelynek is, és kiállok valahol egy pihenőt kivenni, akkor telefonálok. Na, hát az egy raklapos sztorira megérkeztünk, kicsit most már kezdek feloldódni. Kajáltam. Engem egyébként a kaja nyugtat, ha még ez nem jött volna le. Tehát, hogyha idegesebb vagyok, akkor kajával szoktam ezt kompenzálni. Hát ki mivel? Van, aki drogokkal, van, aki piával, van, aki magáboroskor. Én eszek. Ennyi. Amikor meg úgy van, akkor elmegyek sportolni. Az is jó. Nem vagyunk egyformák. Én ezért, amikor nagyon sokat dolgozok, vagy úgy és hát stressz, ezt most értsd jól, sokat vállal az ember, akkor én azért hízok, mert hát én ezzel nyugtatom magam, meg mit tudom én. Régen cigarettáztam. És ezért mondják sokan, hogy jó, mert a cigi az fogyaszt. Hát nem, csak akkor nem eszel, hanem cigarettázol. Na nézzük, csak itt kell befordulnunk jobbra. Ó, persze, hogy ott van egy tábla, 18 tonna. Hát persze. Hát de miért ne? Agentur für Arbeitsstaffel. Ja, már 700 méterre mondja. Jön a Ninós autó, de hol jön? Mögöttünk. Hoppa, buszos. Hát most ezek kifordulnak, és most mit csináljak? De buszos arra indul el.
Hát kamionnal ez nem úgy van. Az elment, én azért nem mocorogtam. Nem is értem, miért arra mentek. Az volt az egyetlen járható út. No, viszont maradjunk most a melónál. Minós autó elment. És 18 tonna. De látod, hogy ott van? De valószínűleg ott egy híd. Ezt kifigyeltük, ugye? Hát amennyire látjátok, ott egy híd. Valószínűleg ez lesz a probléma. Transzkórnás vagyok, majd kitolatok. Most ezt a buszt engedjük, mert látom, hogy ott állnak a személyautók, figyeled? Hátulját egy kicsit el kell hozzam erre. Na várjál egy picit. Majdnem itt ragadtunk a kereszteződésbe. Hallod? Az első autó, az megállt, az túl volt a sávján. Hát nem bírtam beengedni a vizét. Vittük el az egész járdán, mindenen átjöttem, majdnem levittem a lámpát. Érte? Hát beleállnak a fordulási irányba. Úgy szoktuk, hogy bemegyünk, és ugye úgy forgatod vissza, befordulsz a személyautók elé, jó, aki tudod húzni. Hát nem tudtam kihúzni a kék autót, azt hittem az a lámpánál áll, nem, hát az a lámpa után állt. Gondolom a mentő miatt ugye megálltak. Na, fajn. Na nézzük itt a mutatványt. Hol jobbra? Aha, látod? Az a híd lesz, vagy a Mosoti átjáró ott valahol. A 18 tonna. Itt is voltunk. Rampás helyek vannak. Glashütte Limburg. Tehát a rampán kell mókolni. No, srácok, megjöttünk. Jó, és akkor ezzel itt én le is zárom a felvételt, tehát én megindulok befelé a telephelyre. Ki tudja, mikor érek be. Szóval remélem most egy picit úgy beleláttatok megint, amikor van ilyen, főleg igyekszem elkapni. Jó, nem sok van belőle, de úgy érezzétek a törődést. Hogy nem úgy van ám, hogy bérlek egy Scaniát, és ott jó van, az is 3000 eurót keresek. Hát nem. Jó, 4 hét alatt kicsit könnyedebb, de hát akkor meg éjjel-nappal úton vagy, szóval. Hát na, oda kell figyelni, ez a lényeg, és lássátok azt is, hogy nem csak a sofőrön múlnak a dolgok. Ez egy csapatmunka. És az egyik beleszarik, hát akkor azt nagyon nehéz lesz onnan ellapátolni. Én pedig megérkeztem, hogy bejelentkezek, és az egy palettát felszippantom, és már itt se vagyok, úgyhogy ha van kedvetek, tartsatok a legközelebb is. Sziasztok!